A mai rohanó világban hajlamosak vagyunk arról elfeledkezni, hogy szükségünk van a pihenésre. De hogy mitől tud igazán pihentető lenni az, amit mi pihenésnek nevezünk, erről fogok most beszélgetni. Tamás, szerinted hogyan tartható fel húzamosabb ideig a jólét? A válasz egyszerű, csak nem könnyű megcsinálni a hétköznapokban. Az a helyzet, hogy mindegyikünk túl sok energiát költ el, és túl keveset vagy nem elég hatékonyan tölti vissza. Szóval a válasz az, hogy az energia elköltését és visszatöltését kéne egyensúlyba hozni. Mégis hogyan lehet ezt a kettőt egyensúlyba hozni szerinted? Az alapvető hozzáállásunkat kell megváltoztatni a munkához és a feltöltődéshez. Ma az átlagember azt csinálja, reggel felkel, elkezdi elkölteni az energiáját, azt tenni, amit kell tennie, vagy ami fontos számára, és aztán mondjuk 16-18 óra aktivitás után megpróbálja ezt egy alvással kipihenni, és ezt csinálja 5 napon keresztül, majd a hétvégén megpróbálja kipihenni. És hogy ez egyszerűen nem elég, tehát arról, hogy a cirkadián ritmusunkra, a 24 órára, vagy picit több mint 24 órára optimalizálunk, arról át kell állni arra, amit megfigyeltek a sportolóknál és más csúcs teljesítményt nyújtó egyéneknél, hogy az ultradián ritmusra, avagy a 90-120 percre optimalizálunk, addig teszünk erőfeszítést, és megállunk egy 10-15 perc minőségi pihenőre. Ez a minőségi töltődés minden egyénnél más és más? Igen, ez mindenkinél eltérő, hogy mi az, ami pihenteti, de amit ilyen alapszabályként tudnék mondani, hogy az a jó kikapcsoló, feltöltő pihenő, ami mentális és érzelmi fókuszváltással jár. Tehát ha egyedül fókuszáltam valamire és nagyon sokat gondolkodtam, tök jó, hogyha kimegyek csevegni a kollégámmal egy teával a kezembe, vagy hogyha egy hangzavaros meetingen voltam, ahol egy csomó gondolkoztunk és beszéltünk, akkor pedig nagyon jó, hogy kicsit csendben maradok, és például kibámulok az ablakon, vagy csinálok néhány légzőgyakorlatot. Ha már beszéltünk és érintettük egy kicsit a teljesítményünket is, lehet mindig a csúcson teljesíteni? Egyértelműen mondhatom, hogy nem, de sajnos kitartóan próbálkozunk vele. Azt tanultuk, hogy tanulhatjuk a csúcs teljesítményt nyújtó csapatoktól, egyénektől, sportolók, olimpikonok, katonák, hogy muszáj az energia elköltése után minőségi pihenőt tartani, és hogy ezt a cégeknek, egyéneknek is tiszteletben kéne tartani, vagy figyelembe kéne vennie, mert hogy messzebbre jutnánk. És ha megnézel bármilyen sportot, akkor ott azt fogod látni, hogy az pihenők során hatalmas különbség van a között, a sportolók között, aki jól tölti el ezt a pihenőt, meg az, aki erre nem figyel oda. Azt most már tudom, hogy neked mi a véleményed a jólétről, de milyen egyéb tanácsokat tudnál még nekünk adni? Tartós jólét nélkül nincs kiemelkedő teljesítmény. Ha jól akarsz lenni, akkor napközben is meg kell állnod minőségi pihenőket tartani, ez az egyik. El kell kezdened rendszeresen mozogni, és hogyha ez nem sport, akkor sétálhatsz, de rendszeresen mozog, és meg kell tanulnod kiemelkedően jól aludni, mert az alvás az a szuper képesség, ami minden más teljesítményt lehetővé tesz.